Ha megnézed ezt a videót, biztos fel fog merülni benned az a kérdés, hogy ez most tényleg komoly. Látni fogod, hogy egy 75 éves nő turbánban sétálgat a Fifth Avenue-n, és úgy néz ki, mint egy megtestesült festmény, vagy egy 80 éves nő neonszínű platformcsizmában tiktokozik, és valaki azt mondja rájuk, hogy bohócok, valaki azt, hogy őrültek, én meg azt mondom rájuk, hogy szerintem művészek. Lehet, hogy ők értik igazán, hogy miről is szól a divat. A mai videóban bemutatok néhányat a világ legextrémebb, legmerészebb, legszínesebb, legstílusosabb divat ikonjai közül, akik nem csak a ruháikkal, de gyakorlatilag az egész lényükkel azt üzenik, hogy nem érdekel, hogy mit mondasz, én a magam kedvéért és a magam szórakoztatásáért öltözködöm. Előre mondom, hogy ma nem azért vagyunk itt, hogy lemásoljuk ezeket a nőket, ezek nem blueprint, és nem bevásárló listát adok a kezedben, hogy ezeket a ruhadarabokat kell megvásárolnod, amiket ők hordanak. Egyáltalán nem erről van szó, ez inkább egy inspiráció, hogy hogyan lehet a divatot egy kicsit másként értelmezni. De azt hiszem, hogy mindannyiunknak jót tesz, hogyha látjuk, hogy a stílus lehet bátor, mély és teljesen önazonos. Ha ebből a videóból csak annyi jön át, hogy ellesel egy-két részletet, egy-két merészebb színkombinációt, egy kiegészítőt, vagy csak egyszerűen bátorságot kapsz ahhoz, hogy kifejezd önmagad, már megérte megnézned. Ez a videó egy kicsit szemnyitogató, egy kicsit őrült. Egyfajta kis emlékeztető, hogy a divat játék is lehet, és hogy akár te is lehetsz egy művész a saját életedben, a divat által. Na nézzük is ezeket a bolondos, őrült, extrém stílusművészeket. Ha létezne olyan, hogy divat filozófus, akkor ő lenne az. Tzipora Salamon nem csak öltözködik, hanem mesél az öltözetével. Minden egyes ruhadarab, amit magára vesz, egy történet, egy szándékos kompozíció. Olyan, mint hogyha múzeumban járnál, csak itt éppen az ember maga a kiállítás tárgya. Tzipora egyébként zsidó-magyar származású, New Yorkban él, 70 éves is elmúlt már, és valahogy olyan, mint hogyha félúton járna egy szufi misztikus és egy bohém művész között. Ha egyszer találkoznál vele, tudja, hogy nem tudnád elfelejteni. Mondjuk így képek alapján is nehéz. Tzipora stílusának a lényege a rétegek. Rétegek ruhákból, emlékekből, kultúrából, textúrából. Egyik nap egy japán kimonó, másik nap egy régi magyar mellény, egy selyemkendővel, vagy egy antik brokát nadrággal. Nem követi a trendeket, ő maga egy vizuális vers. De ne gondold, hogy ez csak a ruháról szól, az extrém öltözködésről. Tzipora azt mondja, hogy az ő stílusa a belső munka kivetülése. Azt mondja, hogy a ruha a kifejezés eszköze, a stílus ima, a test vászon. Ő azok közé tartozik, akiket tényleg nem érdekel mások véleménye egyáltalán, nem próbál tetszeni, nem próbálja fiatalabbnak mutatni magát, inkább csak mutatni akarja magát. Azt üzeni, hogy itt vagyok, látható vagyok, ez vagyok én, és így vagyok jó, ahogy vagyok. Tőle talán azt tanulhatjuk meg, hogy az öltözködés lehet szakrális, lehet ünnepélyesnek lenni, nem ciki kilógni a sorból, lehet túlöltözni egy alkalomra, sőt, minden alkalomra. És azt is, hogy akár gyógyító is lehet, hogyha mersz önmagad lenni, és nem törődni azzal, hogy mit szól hozzád a világ. De érdemes legalább egyszer az életben úgy érezned, hogy te vagy az életed kiállításának a fő kiállítási darabja. És nem kell nagyban kezdened, nem kell japán kimonóban járnod az utcán, kezd el kicsiben, kezd el a te szinteden, a te merészségi szinteden. Lehet ez egy szokatlan fülbevaló, egy élénkebb sál, egy furcsa színpárosítás, vagy egy darab, ami rólad szól, ami neked fontos. És nagyon fontos, hogy a stílus, hogyha jól csinálják, akkor nem elrejt, hanem megmutat. És nem kell, hogy mindenkinek extrém stílusa legyen, de az nagyon fontos, hogy mindenki megtalálja a saját stílusát.
Azt sejthetted, hogy megkerülhetetlen divatikon Iris Apfel, az nem maradhat ki erről a listáról, hiszen hogyha lenne királynője a divatnak, akkor biztos, hogy Iris Apfel lenne az. Sajnos nincs már közöttünk, de 100 éves koráig is, sőt ezután is egy élő divatlegenda. Egy nő, aki tényleg bebizonyította, hogy az élet nem szürkül be 80 felett sem, sőt, lehet egyre színesebb. Divat- és textiltervezőként kezdte, dolgozott a Fehérháznak is, de a világ 80 éves kora fölött figyelt fel rá igazán, hát és többé nem is tudta elfelejteni. Hogy milyen Iris stílusa? Hát ő mondhatjuk, hogy a maximalizmus híve. Leginkább az irónia és a játék jellemzi. Színek, minták, túlzások, óriási nyakláncok több rétegben, hatalmas karperecek, rikító minták, furcsa színkombinációk és textúrapárosítások. Mint hogyha egy űrlény és egy bohém hercegnő találkozna egy vintage shopban New Yorkban. De ami igazán különleges benne, az az attitűdje, és szerintem van egy mondása, ami számomra különleges jelentőséggel bír, és érdemes elgondolkodni rajta. Az öltözködés nem arról szól, hogy mások mit gondolnak rólad. Az öltözködés arról szól, hogy te mit gondolsz magadról. És ez az a különbség, ami miatt ő nem csak divatos volt, hanem divat ikon. Ezt bátran mondhatjuk, hogy az ő világa nem a letisztult skandináv minimalizmus, az ő szótárában a több az több. Több szín, több kiegészítő, több életöröm, és ami a legfontosabb, több szabadság. Őre is lehet mondani, hogy nem öltözködik senki kedvéért, sem a fiatalság illúziójának a megőrzéséért, ő egyszerűen csak játszik. Olyan, mint hogyha lenne egy végtelen játékos ládája, és minden nap kiszedeget belőle valamit, és magára aggatja. Tudod, mint amikor a gyerekek öltöznek reggel, amikor nem mondja az anyuka, hogy ezt veheted fel, vagy azt, és tényleg mindent kihúzigálnak a szekrényből, és valami nagyon érdekes és különleges outfitet vesznek föl, ami nem feltétlenül tetszik majd az óvónéninek, de mindenképpen érdekes. És ami a legjobb az egészben, hogy ebből a játékból egy fantasztikusan stílusos és cool outfit lesz. Szóval, hogyha ő 100 évesen megtehette, hogy játszik, miért ne tehetnénk meg mi is 40-50 vagy akár 60 évesen is, hogy egy pici játékot belecsempészünk az öltözékünkbe. Hogy merjünk egy kicsit bolondnak lenni, egy kis szabadnak lenni, és tényleg, hogy merjünk játszani. Hát ő teljes ellentéte Iris Apfelnek, de korán sem unalmas, ő is érdekes, de egy teljesen más stílusban. Grace 58 éves személyi edző és divatikon másodállásban. Libanonban született, és Kanadában építette fel ezt a nagyon lenyűgöző, vibráló, de mégis minimalista stílust, amit már gyakorlatilag 800 000-en követnek az Instagramon. Nincs benne vintage bohóság, nincs ékszerhalmozás, de mégis sokkal különlegesebb és karakteresebb, mint a legtöbb divat influencer a social médiában. Mert Grace sokkal inkább a színekkel, a formákkal, az arányokkal játszik, és mégis mindig van benne valami érdekes csavar. Néha sportos, máskor avantgárd, de mindig hűvösen cool. De ami igazán megfog benne, az az, hogy hogyan viseli a ruháit. Nem akar fiatalabbnak látszani, egyszerűen önazonos, trendi és erős, érdekes és nagyon modern. Az a mottója, hogy a stílus nem korhoz kötött. A divat nem zár ki senkit, amíg te nem zárod ki magadat belőle. És ez az igazi szabadság, ami nem a ruhákban rejlik, hanem abban, hogy hogyan gondolkodsz saját magadról. Tőle azt tanulhatjuk meg, hogy a kortárs divat az nem csak a 20 éveseké. És az, hogy nem kell harsánynak lenni ahhoz, hogy kilógj a tömegből. Néha elég egy érdekes szabásvonal, egy érdekes kombináció. És azt is mutatja egyébként, hogy nem kell a korhoz illő szabályokat elfogadni. Hogy nincs olyan, hogy túl sportos, túl szexi. Ha jól érzed benne magad, akkor az a te stílusod.
Pont. Bocsi, hogy megzavarom a videót, de gondoltam, hogy először jársz itt, és még nem találkoztunk, így gyorsan bemutatkozom. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és Svédország legnagyobb sminkiskolájában vagyok vezető sminktanár, amit imádok csinálni, és hogyha szereted az ehhez hasonló divattal, stílussal, sminkkel kapcsolatos videókat, akkor meg is kérlek, hogy gyorsan iratkozzál föl, nyomd meg a kis csengőcskét is, hiszen akkor nem maradsz le semmilyen szuper jó videóról, ami a jövőben érkezik a csatornára. Előre is köszi! És jöjjön Debra Rapaport, aki megint egy extrém különlegesség. Ő nem csak ruhákat hord, ő egyfajta vizuális performance-t él meg a hét minden egyes napján. Debra Rapaport 70 felett New Yorkból. Ez Advanced Style mozgalomnak az egyik vezető arca, és valószínűleg az egyetlen, aki a papírtörlő gurigát beemelte a divatvilág színterére. Mert hogy Debra mindenből divatot csinál. Legyen szó papírtörlő gurigáról, dróthálóról, szatyorról vagy konyhai szűrőről, WC papír guriga, festett drótháló, szatyorfüle a válpánt, konyhai szűrő a fején, és valahogy mégis működik. És hogy miért? Hát van benne lélek, valószínűleg azért, és az az attitűd, hogy én most így érzem jól magam, és egyfajta nyers őszintesség. Ő abszolút azt üzeni, hogy nem kell komolyan venni a stílust, az öltözködést, de kell, hogy komolyan vedd saját magad. Debra stílusa egyfajta kreatív lázadás. Lázadás a fast fashion ellen, lázadás a korhoz való öltözködés ellen, lázadás a tökéletesség elvárása ellen. Tőle azt tanulhatjuk meg, hogy nem feltétlenül kell designer címke ahhoz, hogy különleges és egyedi legyél. Ő a DIY királynő. Elég egy olló, egy ragasztópisztoly és a kreativitás szabadsága ahhoz, hogy különleges legyen a stílusod. Na hát Badie Winkle az igazi megosztó, akit vagy szeretnek, vagy utálnak. Rengeteg kritikát kap egyébként a social médiában. Én nagyon érdekes jelenségnek gondolom. És megint azért hadd mondjam el, hogy nem feltétlenül kell az összes divat ikonnak a stílusa tetszen ebben a felsorolásban. Badie Winkle valószínűleg az, amelyik a legkevésbé fog neked tetszeni. Ez a videó inkább azt akarja megmutatni, hogy lehet máshogy is. Lehet úgy is megélni a stílusodat és az önkifejezésedet, hogy nem folyton az jár a fejedben, hogy úristen, hogyha ezt felveszem, mit fognak szólni a szomszédok, mit fog szólni a postás bácsi, mit fog szólni a nem tudom kicsoda, mert ezek az emberek rád néznek, gondolnak valamit, és 5 perc múlva elfelejtenek. Szóval nem annyira fontosak az életedben. És ezek az emberek, akikről itt beszélek, ezek már rég rájöttek erre, hogy egyáltalán nem számít, hogy mit gondolnak a többiek. És most mondhatod azt, hogy de hát te is meg akarod nekünk mondani, hogy öltözködj. Nem, egyáltalán nem. Az én videóim nem akarják megmondani azt, hogy te hogy öltözködj, hanem inkább opciókat szeretnének kínálni, hogy kiválaszd azt, amivel te rezonálsz, amiben te jól érzed magad. És ennek a videónak is ez a célja, hogy merjünk kicsit merészebbeknek lenni. Azzal sincs baj, hogy te az egyszerű öltözetet szereted, az is lehet egyfajta lázadás. Na, de térjünk vissza Badiehez, aki egy igazi Badie. Szóval, hogyha úgy gondoltad, hogy a túl sok, a cicoma az rossz dolog, akkor megérkezik Badie, és kacsint egyet egy csillámos miniszoknyába. Hát és ő sem mai csirke, már ezt mondhatjuk. Ő az internet nagymamája szó szerint, hiszen már 95 éves. És annyira menő, hogy a 20 éves influencerek azok csak így pislognak, mikor meglátják. És nem mellesleg imádják. Badie Winkle 80 évesen kezdte a karrierjét, igazából az unokája posztolt róla egy képet, és ezután jött a világhírnév. Miley Cyrus, Coachella, világhírű cégekkel való reklámszerződések.
Paddy azóta is azt mondja, és azt üzeni a divatrajongóknak, hogy az élet túl rövid ahhoz, hogy unalmasan öltözködj. Ő aztán tényleg nem ismer határokat, és az, hogy a korhoz illő öltözködés, az meg egy ismeretlen fogalom gyakorlatilag, hiszen ő a crop top, haspóló, miniszoknya, magas sarkú, brutál smink, minden, ami a csövön kifér. És nagyon vicces, mert valahogy tényleg működik. Tehát ő elhiszi azt, hogy menő, és ettől menő is lesz. És lehet, hogy elsőre tényleg viccesnek tűnik. Lehet, hogy elsőre azt mondod, hogy ez baromira túlzás. De hogyha megnézed, hogy mekkora örömet szerez ezzel magának, és nem mellesleg másoknak is, akkor már nem is annyira nevetséges az egész. Inkább rájössz arra, hogy ez felszabadító. Azt tanulhatjuk meg tőle, hogy nincs olyan, hogy túl öreg vagy ehhez vagy ahhoz, és néha a legkomolyabb önkifejezés az a bolondozás. Kíváncsi vagyok, mit gondoltok ezekről a divat ikonokról. Lehet, hogy tényleg elsőre nevetségesnek tűnnek. Lehet, hogy sok, lehet, hogy túl sok. De egy dolog biztos, hogy ezeknek a nőknek van stílusa, és ami még fontosabb, van ízlése. Mert hogy lehet magadra aggatni 10 kiló ékszert, és a szivárvány minden színét, és glitteres, flitteres kiegészítőket, hogyha nincs ízlésed, akkor nem leszel divat ikon, csak egy bohóc. A stílus nem a mennyiségen múlik, hanem azon, hogy tudd, hogy mit és miért veszel fel, mit miért kombinálsz egymással. Az ízlés az nem egy adottság, ami van vagy nincs. Ez egy képesség, egyfajta tudás, ami abszolút fejleszthető. Nagyon fontos, hogy nézd a divatot, figyeld a trendeket, fejleszd saját magad, próbálgasd a saját határaidat. Mert a stílus attól lesz igazán érdekes, ha nem csak önkifejezés, hanem reflektál arra a világra, amiben élünk. Ezek a nők akármilyen vintage darabokat vagy bolondos kiegészítőket viselnek, érzik a kort. Pontosan tudják, hogy mi történik a divat világában. Nem ragadnak bele a múltba, hanem a saját szemszögükön keresztül szűrik át a divatot. Szóval azért az elmondottak alapján ne dőlj bele abba a hamis elgondolásba, hogy a stílus csak érzés kérdése. A stílus az tanulás, megfigyelés, fejlődés, hogy a divat ütőerén tartod a kis ujjacskádat, ahogy ezt már nagyon sokszor elmondtam. És igen, lehet minimalista, és lehet visszafogott, nem kell extrémnek lenned. De ha jól csinálod, a legegyszerűbb outfit is tud rólad mondani valamit. Az öltözködésben a cél nem feltétlenül az, hogy extrém legyél. A cél sokkal inkább az, hogy önazonos és tudatos legyél. És hogyha ezt tényleg jól csinálod, akkor nem csak felöltözöl, hanem az outfiteddel el tudsz mesélni egy történetet, ami tényleg rólad szól. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy tetszett nektek ez a videó, és nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy te mit gondolsz, hogy mi a különbség a divat és a stílus között, mert szerintem nagyon-nagyon nagy különbség van köztük, és mégis szorosan összefügg a kettő. Szóval kíváncsi vagyok a véleményetekre mindenről, írjátok meg a komment szekcióban, beszélgessünk a divatról, ami szerintem tényleg sokkal több annál, mint hogy egyszerűen csak felöltözünk. Kérlek, hogy tartsuk normális mederbe a beszélgetést a komment szekcióban, abban az esetben is, hogyha valamelyik divat ikon nem nyerte el a tetszésedet, kérlek, hogy beszéljünk tisztelettel mindenkiről, de természetesen ettől függetlenül lehet vitatkozni, és lehet, hogy nem tetszettek neked az itt bemutatottak, ezzel is semmi probléma nincsen, csak beszélgessünk normálisan, felnőtt nőkhöz illően. Ha tetszett ez a videó, akkor mindenképpen lájkold be, kérlek szépen, és oszd is meg, hogyha úgy érzed, hogy másnak is érdekes lehet. Arról már nem is beszélek, hogy iratkozzál föl, hiszen már réges-rég föl vagy iratkozva, ha nem, akkor meg irgum-burgum, tedd meg most! Nagyon köszönöm, hogy itt voltál velem, találkozunk legközelebb, sziasztok!